Csengetett, milord. Írta Jimmy Perry és David Kraft. Szereplők: Paul Shane, Hollósi Frigyes, Jeffrey Holland, Konrád Antal, Sue Pollard, Hámori Ildikó, Donald Hewlett, Somogyvári Pál, Michael Knowles, Benedek Miklós. Franciaország 1918. Hová mész, Alf? A parancs úgy szólt előre. Én meg hátra megyek. Miért? Mert gyáva vagyok. Akkor meg lelőnek dezertálásért. Hát menj csak, legyél nagy hős, nem tartalak vissza. Teljesítem is a kötelességemet, előre nyomulok. Most meg mi baj? Adok néhány percet magamnak, mielőtt előre mennék. Kezd meleg lenni. Igen, nem maradhatunk itt. A német bajtársak ismerik ezt az épületet. Gyerünk! Ez halott, Alf? Ketyeg még? Nem, de az órája az igen. Mit csinálsz már megint? Nem lesz rá szüksége ott, ahová ment. Hárfa vagy poroltó az, ami kell neki. Kifosztod a halottat? Ez halott rablás! Ha én nem, megteszi más. Leszedem még a gyűrűt is. Nézd ezt a követ. Biztos ezreket ér. Nem tudom leszedni az ujjáról. Add kölcsön a bicskádat. Most meg mi bajod van? Ettél valamit, ami a gyomrodra ment? Majd a bajonettemmel. Ne csinálj vele semmit! Mit cirkuszolsz itt nekem? Csak a követ akarom kiszedni. Hánynom kell tőled. Inkább meghalok, mint hogy itt lapítsak veled, Alf Stokes. Teljesítem a kötelességemet. Előre nyomulok. Ég áldjon! Sokszor játszod még ezt nekem? Mert ha nem, van egy ötletem, hogy kerülhetünk ki innen. Visszamegyünk. De le fognak lőni, mint dezertőröket. Hallgatnál egyszer rám is végre. Te és én elcipeljük ezt a szegény sebesült tisztet a tábori kórházba. Te is halott! Még nem ül ki egészen, te nem vagy orvos Jim Feltriz. Mindenki tévedhet egyszer. Várj egy percet, Alf. Azt hiszem, még életben van. Igazad van, gyerünk! A hátadon fogod cipelni? Igen, ha megcélozza néhány golyó, ő majd felfogja helyettem. Elnézést! Meldrum kapitány! Meldrum kapitány! Bocsánatot kérek, de két baka vár odakint. Azt mondják, hivatta őket. Mi a nevük? Private Stokes és Tveltriz. Megmentették az életem, vezesse be őket. Közpajtás. Csodálom, hogy van képe ide tolni a pofáját, Alf Stokes. Megmentettem az életét. A kapitány várja magukat. Köszönjük. Erre, fiúk! Ne tisztelegjetek! Vegyétek le a sapkát! Minden! Szeretném közölni veletek, hogy úgy viselkedtetek, mint a tökéletes téglák. Mit mondott? Téglák. Köszönjük, uram. Ha nem lettetek volna ott, Isten a tudója, mi történt volna velem. Ahogy egy semmire kellő ellopta az órámat és a smaragdomat. Tele van a környék léhűtőkkel, uram. Igazi csőcselék. Igaza van.
Szerencsé, hogy nem vágták le az ujjamat a gyűrű kedvéért. Egy garat sem addig értik, uram. Tény, hogy elvitték a smaragdomat. De bárhogy is. Azt akarom, hogy tudjátok. Mindkettőtöknek annyival tartozom, amit nem tudok viszonozni. Ha valaha is valamit is tehetek értetek, csak szóljatok nekem. Egy jó van a háborúban, hogy összehoz minket. Az összes osztály azonos veszélyekkel és nehézségeken megy keresztül. Mi baj van, nővér? Sajnos rossz hírem van, Meldrum kapitány. Berti hadnagyal van majd a szélső ágyról? Nem, a jéggel van baj. Sajnos nincs egy szem se. Úgy érti, a 11 órai pohárpezsgőm szoba hőmérsékletű lesz? Attól félek, igen. Micsoda átkozott bal szerencse? Hol is tartottam? Az azonos nehézségeknél, uram. Ja, persze. Nos, büszke vagyok, hogy kezet foghatok veletek. Uram? Te egy nagyon rendes ember vagy. Maga gentleman, uram. Ez minden. Oszolj. A francba, a francba, a francba! Mi baj megint? Nem látta azt a nagy aranypecsétgyűrűt a jobb kezén? Hogy hagyhattam rajta? Undorodom magától. Ha visszakerülünk Blightyba, soha többé nem akarom látni. Ez azt jelenti, hogy ha túladok a smaragdon, nem kéred a részedet? Menj, mielőtt agyonütlek. Tégy, amit akarsz. Private úr, kérem, megtenni, hogy oda viszi Meldrum kapitánynak a pohárpezsgőjét. Nagy a sürgésforgás, megkezdődött, amilyen ostroma. Elnézést, uram, a pezsgője. Elnézést, uram. Elnézést, uram, a reggeli teája. Köszönöm. Köszönöm, Tveltrész. London 1927. Mi hír Chestertonról? Eltávozott az éjszaka folyamán, uram. Ó, Jézus. Nagyon jó komornyik volt. Valóban az volt, uram. Rendkívül kellemetlen. Gondolkoztam, uram. Felmerült bennem, nem jöhetnék-e én számításba a posztra. Nos, ez nem tőlem függ. A bátyámé a döntés joga. Lehetnék annyira szerénytelen, hogy megkérjem, szóljon egy jó szót az érdekemben, uram. Rendben van. Majd feldobom a reggelinél. Nem, Teddy. Tveltrész még túlságosan fiatal. Mit szól hozzá Levendel? Még csak 9 éve, hogy velünk van. De megmentette az életem a háború alatt. Az életmentés még nem jelenti szükségszerűen azt, hogy valaki jó komornyik lenne. Jó reggelt, papa! Jó reggelt, nagymama! Jó reggelt mindenkinek! Este késő jöttél haza, papi? Jerry elvitt megnézni Jessie Matthews-t, az egyik tök jó a másik utánban. Ne használj ilyen kifejezéseket a reggelinél, papi. Ez az új Cookie Show. Koki? C.B. Cochran nagymama. Aztán elmentünk a KitKat klubba. Egyszerűen isteni, imádom a KitKat klubot. Hács magánszáma ment, szuper hangja van. Az összes nő teljesen oda van érte. Gyűlölöm azt a helyet. A barátnőm Pénélope rettentően összeveszett a főpincérrel. Azt mondta, ellenkezik a ház szabályaival, hogy nők táncoljanak egymással. Ez engem nem zavar, nem akarok lányokkal táncolni. Én sem akarok mindig lányokkal táncolni. Csak a társammal, Pénélopéval. Gondolom hallottad, hogy Chesterton feldobta a talpát. Igen, milyen kár. Egy ilyen jó komornyik. Teddy azt akarja, Tveltrésznek adjuk az állást. Mit szólsz hozzá? Szerintem abszolút tökéletes. Te azt hiszed, minden, ami nadrág, tökéletes. Ő határozottan alkalmatlan. Az ügynökséghez fogok fordulni. Valahol és valamikor meg kell találnunk a megbízható embert. Egész tucat állt egy sorba. Felkaptam egy emére, összeesett. Felkaptam a következőre, az is összeragyott. Azt mondtam a fickónak, aki árulta őket, a sor végén állót kérem. Azt mondta, ne vigye azt, mert akkor mind összeesik, ha-ha. Azt mondta magamban, hogy a következő trükkhöz szükségem van gyönyörű asszisztensemre, Poker Humphreysre.
Többet nem veszem a luftballont a popómra. Rendben, visszatérünk a késekhez. Ó, ne, apa, ne, a késekhez ne. Csak múlt héten szedték ki a fülemből a varratokat. Jól van, akkor a balták. Az kiváló finálé. Ó, apa, hogy tudnád kitenni a saját lányodat életveszélynek estéről estére? Csak még néhány hét szíven, míg Mirtil kijön a sebészetről. Ő nem fog visszajönni. Ezt meg hogy érted? Ő mondta nekem a múlt héten, mikor a disznólábat vittem neki. Befejezte, és én is befejeztem. Soha nem hittem volna, hogy a lányom gyáva lesz. Én nem vagyok gyáva. Akkor meg mitől félsz? Ahogy a háborúban mondtuk, ha egy golyon a te neved áll, semmit se tehetsz ellene. Ezen az én nevem szerepel. Stokes. Csak azért írtam rá, hogy azonosítani lehessen. És honnan tudja a balta? Értsd meg végre, apa. Borzalmas mutatvány. Miért nem térsz vissza a régi mesterségedhez? Mert elegem volt a térd és főhajtásból a ficsúrok előtt. Ó, anya szerint ragyogó voltál, és még mindig azt csinálnád, ha nem lettek volna ott azok az ezüst halkések. Soha nem használták. Vegetáriánusok voltak. Hello, Mr. Shallon, kér egy italt? Köszönöm, nem. Akkor iszunk egyet a bárban, a második előadás előtt. Maguknak nem lesz második előadás. Láttam az elsőt, borzalmas a műsora. Játszom feljátékot, hétfőn csak egy előadás volt, 20 ember, ha eljött megnézni. És mire a végére ír, csak 10 maradt. Felmondok magának. Az iroda törölte a többi előadást. Itt van 10 shilling. Érezze magát szerencsésnek. Mr. Shallon, mi lenne, ha a baltával fejeznénk be? Nem. Pompás finálé lenne. Nem vállalom. Berakom Joe McVittit és idomított muszkárjait. Most már értek mindent. Az izgalmat helyettesíti egy tucat uszkárral. Mit fogunk csinálni, apa? Ezzel nem jutunk messzire. Lesz ez a tiéd. Nem, meg vagyok. Van egy egyfontosom bevarva az alsó szoknyámba. Ez a tiéd, szívem. Nesze fogd hát. Eladom a baltát. Nézd. Jobban tennéd, ha visszamennél anyádhoz. És te mit fogsz csinálni? Visszamegyek Komornyiknak. Soha nem fogsz ajánlást kapni Sir Richardtól az ezüst halkések ügye után. Ó, dehogy nem. Tudok róla és a kertészfiúról. Miért? Mi történt a kertészfiúval? Ne törődj vele, Ivy. Néha sötét dolgokat tesznek a férfiak, amelyek nem tartoznak az ártatlan lánykákra. Maurice? Hagyják el az öltözőt, amint tudják, Joe McVitie már vár rá az idomított uszkárjaival. Nem lehetnek jól idomítottak, akkor nem jönnének egy ilyen lyukba. Hiányozni fogsz, apa. A kések és a balta ellenére. Igen. Te is hiányozni fogsz, pompáskölyök vagy. Mindig jól kijöttünk, ugye? Persze, egytőről fakadtunk. Mikor foglak megint látni? Hagyd már. Most figyelj. Amint megvetem a lábam, üzenni fogok, érted? Ígérem. Innen! Kifele! Kivele te! Ismerheti a helyzetet, James. Nem akarunk idegeneket a házba. Menjen fel és beszéljen az urasággal, mikor befejezte a mondani valóját Megginek. Ó, ezt nem tehetem, Mrs. Lipton. Tudom, hol a helyem. Eljön majd az én időm, ha az úr is úgy akarja. Hogy gondolja, az úr az emeleten, vagy az úr a mennyekben? Maradj nyugton, Henry, és ne köpködj tele morzsákkal a tiszta asztalomat. Meggi most törölte le. Azon tűnődöm, vajon kérhetnék-e még egy csészényit kiváló teájából, Mrs. Lipton? Igen, természetesen, James. Mindig mondom, maga készíti a legjobb teát Londonban, nem ezt mondom mindig, Henry? De igen, mindig azt mondja Mr. Trelftöhész. Ha tovább köpködöd a morzsákat, kitekerem a nyakadat. Bocsánat. Mert megint azt csinálod. Jaj! Meggi sokáig van fönt. Vajon mi történhetett vele?
Ne szólj szám, nem fáj fejem. Rengeteget sírtam Tartsd a múltkor. szád. És hányt is egy csomószor. Nem mondom megint. Nyissam ki? Nem, Henry, te nem nyithatod ki az ajtót. Még a szolgálók birodalmában sem te nyitod ki az ajtót. Mr. Twelvetrees nyitja ki az ajtót. Nem így van, James? Igaza van, Mrs. Lipton, én nyitok ajtót. És mi van akkor, ha nincs itt? Tartsd a szád! Jaj! Ha nem nyit rögtön ajtót, még elmennek. Mr. Twelvetrees nem nyit addig ajtót, még nincs rendesen felöltözve. Nem így van, James? Igaza van, Mrs. Lipton. Sokat kell még tanulnod, Henry. Jó napot! Felkérést kaptam a betöltendő komornyiki állás ügyében a Mrs. Edwards alkalmazotti ügynökségtől. A megadott címen jelentkezni szíveskedjék. Stokes vagyok. Te? Jim Twelvetrees, ha nem csal a szemem? Ide nem jöhet be. Ha nem tűnik el, azonnal értesítem a rendőrséget. Hát persze. És mi lesz a bűnöm? Meghátrálás az ellenséggel szemben? Egy sebesült tiszt kirablása? A tanú is megvan hozzá. Végül is ott volt. Segített. Védlen áldozata voltam az aljasságának. Talán igen. 1:1 az arány. Most pedig bemegyek. Jó napot mindenkinek! Ma szerencsés napom van. Egy csészete az asztalon, egy tüzes megyecske a kemencénél, és találkozás egy régi cimborával, akivel együtt szolgáltam a háború alatt. Ó, milyen kellemes meglepetés, Mr. Twelvetrees. Igen, néma az örömtől. Csodálkozik rajta? Megmentettük egymás életét. Mindketten egyszerre? Tartsd a szád! Jaj! Tönkretettek, megbecstelenítettek. Hogy nézek így apám szemébe? Bukott nő vagyok. És ő rántott a sárba. Aljasul kihasznált. És mit fogok csinálni a bébivel? Kihasznált engem. Pedig ő is méltóságos úr. Nos, igen, ez elég ellentmondásos. Nézze! Ügyvédeink utasítást kaptak, hogy gondoskodjanak magáról. Ígérem, semmiben nem fog hiányt szenvedni. A gyerekemnek apa kell. Ebben nem tudunk segíteni, sajnálom. Nézze csak, menjen szépen, menjen le, kérjen Mrs. Liptontól egy jó csésze teát, meg egy meggyes lepényt, aztán csomagoljon össze, és távozzék. Még itt van 5 font a költségeire. Te lökött seggfej tedni! Romba döntesz! Ez már az 5. ügyed az elmúlt 9 évben, és ráadásul vesztettünk néhány csuda jó cserélet. Rettentően sajnálom. Képtelen vagyok megérteni. Annyi magadfajta rendkívül vonzó lány van a világon. Megszerezhetnéd a társaság krémjét, hogy ne is említsem a balettáncos nőket. Miért futsz éppen cserédek után? Nem tudom. Csak elfog a vágy. Egyszer csak mászom fel a cseléd lépcsőn. A szívem dobog. Aztán belököm az ajtót. És csodálatos, mosószappan illat fogad. Olcsó parfümmel keveredve. Aztán a durva lepedők. És a vászonháló ingek érzése. Hagyd abba, Teddy! Igyár egy viszkit vagy valamit. Azelőtt nem ilyen voltál. A háború az oka. Én is voltam háborúban. Mind voltunk háborúban. Mégsem futunk mind cselédlányok után. Egy sem maradt volna. Tessék. Bocsánat, uram. Mi baj van, James? Egy illető óhajtja látni önt az üres állás ügyében. Az ügynökség küldte? Igen, uram. Edward méltóságos úr ismeri jól. Jóságos ég, nem másztál föl több cseréd lépcsőn, ugye? Persze, hogy nem. Jó, vezesse be. Mr. Alfred Stokes. Jó napot, uram. Jó napot, szőr. Ó, az a magasságos. Private Stokes. Ez az ember mentette meg az életemet. Eddig azt mondtad, James mentett meg. Igen, így igaz. Hányszor mentették meg az életedet? Csak egyszer. 2 ember? Igen. Értem.
Nos, ebben az esetben magáé az állás feltéve, hogy az ajánlólevele rendben van. Az utolsó gazdámtól származik, uram. Ó, te jó ég! A vér Richard, Eatonben voltunk együtt egy darabig. Csak nem kizárták? De igen. A fiúk miatt? Igen. Megpróbálták eltussolni az ügyet. Én? Sikerült nekik? Nem. Na, lássuk csak. Szavahihető, aha, megbízható, szorgalmas és becsületes. Nem lehetne jobb ajánlólevele, ha maga diktálta volna sem. Köszönöm. Úgy tűnik, rendben lennénk. Be tud lépni azonnal? Igen, természetesen, uram. Ja. James, ennyi lenne, köszönöm. Nos, Teddy, magunkra hagynál egy pillanatra? Persze, persze. Ha, köszönöm még egyszer, hogy megmentette az életem. Stokes, remélem elégedett lesz a hellyel. Köszönöm, uram. James majd körbevezeti. Megmutatom az ezüstöt holnap reggeli után. Örömmel állok elébe, uram. Első feladat egy új cselédlány alkalmazása lesz. Egy új cselédlány nem jelent nagy gondot, uram. Rengeteg kódolog mostanában. A ház földjének ellátása is az ő gondja lesz. Természetesen. Olyan megfontolásból, amelyben nem akarok most belemélyedni, nem óhajtok túl csinosat. Komolyan? Komolyan. Valami laposat akarok és közönségeset. Laposat és közönségeset. Bízza csak rám, uram. Ismerem a megfelelőt. Segíthetek, kisasszony? A 12-es számot keresem. Ó, ez Meldrum Lord rezidenciája, a szolgálati bejárat arra van. Ó, köszönöm. Az a két lány csak nem egy órája vár odafönt. Nem kéne itt lenniük. Ő méltósága megkért rá, hogy szerezzek egy cselédet, és én elküldtem egyért. Nagyon csinosak. Hogy kerülhettek ide? Teddy méltóságos saját szakállára felhívta az ügynökséget, hallottam a hallban. Hát, tisztelettel, azt hiszem aláássák a tekintélyét Mr. Stokes. De aki a zenészt fizeti, az rendelheti a nótát. Ha engem kérdez, túlságosan is csinosak. Én tudom, hogy ő méltósága miért akart laposat. Semmi között hozzá, Henry. Apám mindig azt mondta, a férfinak nem vonzó a domború tomporú. Nem mondom még egyszer. Szolgálati bejárat. Mind tudunk olvasni, Henry. Hello, apa! Hello, szívem. Nézd, ne hívj így. Nem szabad tudniuk, hogy a lányom vagy. Használd az anyád nevét. Mostantól kezdve Ivy Tisdale vagy. Gyere be! Sajnálom, hogy késtem. Oldalszárnyra irányítottak, míg a királyvonat elment. Siess és hozd rendbe magad. Rögtön felviszlek ő méltóságához. Segítek. Nos, Teddy, ami a ma esti vacsorát illeti, a te partnered Madge Cartwright. Madge Cartwright? Ennyit tudsz nyújtani nekem? Ha csak nem akarod, hogy a 10-es számú cselédlányt hívjam meg neked. Aljas volt tőled. Igazán sajnálom, de komoly problémát okozol ezzel a cselédlánymániáddal. Jó, de Madge Cartwright? Ja, nagyon szép volt. De 1903-as kiadás. Az szerint, amit beszélnek róla, még nincs minden veszve. Jedi lesz Poppy partnere. Kit teszeltél ki Sissy-nek? Meghívtam neki Skiffit. Azt a barzalmas fickót az őrségtől. Soha nem mond egy szót se. Csak az, hogy... Nagyon sajnálom. Kezdek kétségbe esni. Össze kell hoznom Sissit valakivel, mindig csak lányokkal mászkál. Ha engem kérdezel, azt mondom, fiú. Különös, a férfiak nem nagyon futnak utána. Talán a rövid haja, a monoklia, a nadrágja miatt, bár csak csinos rugát viselne. Igen, amilyet Penelope, a barátnője hord. Ki a te partnered? Agáta. Agáta? Még mindig tart, ugye? Feltételezem, vacsora után hirtelen rosszul lesz, itt fogja tölteni az éjszakát, te meg végiglopodzol a folyosón, hogy ellenőrizd a pulzusát. Ez nem tartozik át. És hol van Sir Ralph? Ő most hegyet mászik. Vigyázz, a tűzzel játszó. A Sir Ralph rájön, véletlenül. Tessék. 3 lány várakozik a hallban önre, hogy meghallgattassék a cselédlányi állás ügyében, uram.
Miért 3? Azt hittem, ismer egy megfelelőt, egy laposat, háziasat. Az ügynökséget értesítette óhelyunkról valaki más is a házbéliek közül, uram. A másik 2 csinos? Közönséges szemmel, uram. Tetti! Lássuk őket, még itt vannak. Különben nagyon rossz húzás. Jól van, küldje be őket. Igenis, uram. Amy Pratt és Bella Sidebottom. Apa! Ne nevezz így! Sajnálom. Ezek már szolgáltak. Én még nem. Ők fogják megkapni az állást. Ne izgulj emiatt! De van ajánlólevelük. Neked is van. Nagyon sajnálom, egyikőjük sem megfelelő. Menjenek le a földszintre, kérjenek Mrs. Liptontól egy csésze jó teát, meg egy szelet meggyeslepényt. Aztán távozzanak, és itt van fél penni mindkettőjüknek a fáradozásukért. Gyönyörűek voltak. Emi a fénylő arcával, Bella a repett kezével. Szinte látom őket, amint nagy mosást csinálnak, port törölnek, kiporolják a szőnyeget, súgolnak. Fényesítik a bejárati lépcsőt. Mindkettőt felfogadhattuk volna, te meg elküldöd őket. Soha többé nem látom őket. Az Isten szerelmére szedd össze magad végre. Ha ez így folytatódik, kezelésre kell küldenünk. Szabad! Ivy Tisdale, uram. Nos, Ivy, Mr. Stokes szépeket mondott magáról. Nagyon jó az ajánló levele, uram. Lady Manners nagyon jókat ír magáról. Lady Manners, a munkadója. Ja, ő. Figyelj kicsit, te lány. Bocsánat, Mr. Stokes. Nos, lássuk csak, vasalás, varrás, horgolás, csipkeverés, himzés, rostéfényesítés. Igen, úgy vélem kincsre lehet benne, uram. Igen, én is azt gondolom. Te nem, Teddy? Halvány fogalmam sincs róla. Rendben, azonnal beállhat. Heti 1 font és 2 szabad délután havonta. Nagyon kegyes öntől, uram. Köszönd meg, Ivy. Köszönöm a nagyvonalúságát, uram. És semmi udvarló? Az meg mi? Nem, nincs neki egy sem, uram. Ahogy látja bizonyára, ő egy nagyon egyszerű lány. Valóban. Stokes? Azt kértem, lapos lányt hozzon. Nem elég lapos, uram? Ó, több, mint eléggé. Jól végezte a dolgát. Köszönöm, uram. Bizonyára különös kérésnek tűnhetett, de tudja, családunk néhány tagja, ha csinos lány pillan meg, hogy úgy mondjam, lángra gyúl. Ő nem fog lángra gyújtani senkit, uram. Az az átkozott háború. Igen, mindannyiunkra hatással volt, uram, de vele biztonságban leszünk. Ebben biztos vagyok. Rendben, maga Ivy most elmehet? Igenis, uram. Gyönyörű, maga csodálatos. Ez a fénylő, izzadt arc, és a szemüveg az új lenyomatokkal. Először el! A francba. Elrendeztem fönt a virágokat, Mrs. Lipton. Ó, milyen szerencsések, hogy magát itt tudhatják, James. Magára vállal minden kis feladatot, amely normális körülmények közt a háziasszony hatásköre. De mióta a drága méltóságos asszony elment közülünk... Isten nyugosztalja a lelkét, Mrs. Lipton. Borzalmas lehet ő méltóságának ágyba feküdni estéről estére, anélkül, hogy egy jó asszony nyújtana kényelmet neki. Miért? Lady Agatha rossz asszony talán? Ó, találtál hát egy egyenruhát, ami jól áll rajtad, Ivy? Tucatjával van fenn. Hát sok cselédlányunk volt, csak jöttek és mentek. Főként mentek. Miért? Ó, igen, nos, nagyon elragadó, Ivy. Mr. Stokes vár odafenn az ebédlőben. Ó, azonnal. Talán figyelmeztetnünk kellene, Mrs. Lipton. Ne szólj szám, nem fáj fejem, James. Ha a ház népe elcsitul az éjszaka csöndjében, az őrző angyala vigyázza ártatlan lelkét.
Egyszer, ha rád nézek, szívembeli remel, aztán csak megnyugszik, a nagy úr közeled. Dik. Milyen vagyok, apa? Bocsánat, Mr. Stokes. Remekül nézel ki. Egy kis változatosság az indián ruhám után. Nem dobnak majd kést rád. Apa, egy kicsit aggódom. Mi aggaszt? Tudod, az a fura alak. Milyen fura alak? Hát az a lornyonos. Ó, az ő méltósága öccse, a tiszteletre méltó Teddy. Az ő életét mentette meg a háború alatt. Megpróbált megerőszakolni. Hol? A halban. Az ember nem erőszakol meg senkit egy halban. A képzeleted játszik veled, Ivy. Nem igaz. Azt mondta, gyönyörű vagyok a fénylő, izzadt arcommal és az összefogdosott szemüvegemmel. Figyelj rám, Ivy. Te és én jó állást kaptunk itt addig, amíg tetszik nekünk. Így hát térj ki az útjából. És ha többet is próbál, mint elkapni a halba, tudasd velem. Nem hiszem, hogy cselédségre születtem. Borzasztóan érzem magam, mint hal a szárazon. Azt várják, hogy felszolgáljak ma este? Igen, de ne aggódj miatta. Mindjárt megmutatom, mit csinálj. Ezért kérettelek. Nem úgy néz ki, mint egy festmény? Ez a sok ezüst. Nem markoltál fel egyet se? Hova be? Ezek a kések és villák, honnan tudják, mit mivel legyenek? Ez nem a te dolgod. Te nem fogsz enni. Nézd, nagyon egyszerű az egész. A ma esti feladatot körbehordani a köretet. Nézzük csak. A méltóságos úr fog az asztal fönülni. Lady Agatha ül majd a jobbján, te meg balról szolgálsz fel. Balkezes vagyok, jobbról kínáljak talán? Nem. Ő méltósága szeli fel a húst. James hordja körül a tálad, neked csak annyi a dolgod, hogy a köretet kínált. Akkor hát, itt van az első fogás. Miért szolgálsz fel pingponglabdát? Csak meg akarom mutatni neked, a játékteremből hoztam. Ezek a kelbimbók. Nézd ide. Így fogod a villát és a kanalat. Igen? Aztán azt mondod. Bocsánat, asszonyom, parancsol egy kis kelbimbót. Bocsánat, asszonyom, parancsol egy kis kelbimbót. Aztán természetesen a tányérra teszed őket. Így né. Egyszerű. Most te csináld. Gyerünk. Fogd a villát és a kanalat. Rajta. Bocsánat, asszonyom, parancsol egy kis kelbimbót. Kapd el őket! Olyan könnyűek. Néha olyan ügyetlen vagy, kis Ivy. Még te beszélsz! Kivágta Myrtil fülét kettébe! Reszketett és a zenészek rossz zenét játszottak. A pingponglabda, nem kelbimbó! Nézd, szolgálj csak a burgonyát. És a biliárdgolyók, nem krumpli szemek. Mit fogsz mondani? Köszönöm. Nem, a méltóságos asszonynak! Bocsánat, asszonyom, parancsol egy kis kelbimbót. Burgonyát! Úgy értem, burgonyát! Mi van, ha azt mondja nem? Akkor nem adsz neki. De próbáld már meg, és ne szord szét. Csináld nagyon lassan. Bocsánat, asszonyom, parancsol egy kis burgonyát? Igen. Lassan. Most nézd, mit csináltál. Gondolod, észreveszik? Igen. Az étel átpotyog a közepén. Jól van, add ide. Ma este nem te szolgálod fel a köretet. Jim szolgálja fel. Nem azt mondtad, hogy ő a húst hordja körbe? Ez csak bíz rá. Menj fel és kösd be az ujjadat, mintha elvágtad volna, és csak az egyik kezed lenne épp. Majd a húst hordod körbe, és leszeded az üres tányérokat. Balról kell kínálni, leszedni meg jobbról, érted? Balról a kínálás, jobbról a leszedés. Igen, most pedig menj fel és kösd be az ujjadat, Igen, elvágtad. Apa, igen, apa, igen. És Ivy, nem kell igazából elvágnod az ujjadat. Nem is akartam. Nem vagyok hülye, tudd meg. Ó, Ivy, Mrs. Lipton vár a konyhában. Most nem lehet. Fel kell mennem, és el kell vágnom az ujjamat. Ennek meg mi baja?
Úgy érti, elvágta az ujját. Föl kell menni az emeletre, hogy bekösse szépen. Képtelen lesz a körettel foglalkozni este. Maga lesz a felelőse. A köret már 5 éve nem az én feladatom, én a húst hordom körül. Hát ma este nem így lesz. Ivy hordja körül. Hát ide figyeljen, Alf Stokes. Kemény harcot folytattam, hogy a jelenlegi pozíciómat elérjem, és nem szándékozom visszafelé menni a szamárlétrán egy szemét kis cselédlány miatt. Ne nevezze Ivynkat szemétnek. Hogy érti, hogy Ivynkat? Hát része a házdépnek, vagy nem? Maga is felszolgálhatja a köretet. Mit, és magára hagyjam a port? Mit gondol, miféle ember vagyok én? Majd én megmondom. Maga olyan fajta, aki kifoszt egy sebesült tisztet. Valami rosszban sántikál, Alf Stokes, de figyelem! Nagyon helyes, James 12 Trees. Figyelhet, miközben körbehordja a köretet. 11-kor pontban itt vagyok, uram. Jó estét, méltóságos asszonyom, ő méltósága a szalomban van. Köszönöm, Tertriz. Mind megérkeztek, Mrs. Lipton. Jó, most pedig Ivy, kérlek, vidd fel ezt a tálcát Lady Lavendernek. Azonnal. Ő meg ki? Ő lordsága anyósa. Ő nem jön le vacsorára? Nem érzi jól magát. Ó, szegény pára. Valami, amit evett? Nem, valami, amit ivott. Tessék! Jó estét, Lady Lavender. A nevem Ivy. Hamarosan gyereke lesz? Én vagyok az új cselédlány. Ma reggel léptem be. Ebben az esetben ez lehetetlen, nem volt rá elég idő. Hozd csak ide, te lány! Mit mondtál, mi a neve? Ivy. Ó, borzalmas név. Etelnek foglak hívni. Itt a vacsorája. Én nem maradhatok. Le kell mennem, és segítkeznem a vacsoránál. Ne egye meg a virágot, jó? Viszlát. Etel. Igen, asszonyom. Nem szeretem a sajtos makaronit. És nem szeretem a rántottát sem. És nem szeretem a kakaót. És a csokoládés pudingot? Tálalva van, uram. Köszönöm, A fűtő fűti a kazánt? Teddy, mutasd az utat, légy szíves. Parancsoljon, kérem. Te ide ülsz, Kifi, Sziszi mellé. Te meg hol jártál? Nézd végig magadon. Lady Lavender dobálta rám a vacsoráját. Kakaót, meg mindent. Olyan volt, mint a színpadon. Miért nem ugrottál el? Te tanítottál rá, hogy ne mozduljak. Menj föl és öltözz át gyorsan. És ne felejtsd, azt mondtam, kösd be az ujjad. Jaj, elfelejtettem. Hát pótold, gyorsan. A leves megy, James! Húzd fel, Henry. Igen, Mrs. Lipton. Jó estét mindenkinek! Kaphatnék egy falatot? Jó estét, kapitány, kénytelen lesz várni. Később adok egy szelet szűzpecsenyét. Kérhet-e többet az ember a sorsától, Mrs. Lipton? Hol van már az a lány? Itt kéne lennie, hogy a zsemjéket körbevigye. Ki fogja felszolgálni a zsemjéket? Maga.
Én nem szolgálok fel zsemjéket, soha nem vittem zsemjéket. Akkor ma este kipróbálja. Pingponglabda van a levesében, Skiffy. A vacsorákon általában pirítós kockát adnak hozzá. Bocsásson meg, uram. Stokes, honnan került ide pingponglabda? A fiatal Henry lehet az oka, uram. Amikor az ütőket pucolta, kap majd egy fülest. Adjon még egyet a nevemben uram. is. Olyan, mint egy festmény, Mrs. Lipton. Remélem ő méltósága és a vendégei nem túl nagy étkűek. Ó, ne aggódjék, Wilson kapitány. Ez itt a miénk. Kiszedtem a csontot. Nagyon bölcs dolog. Így könnyebb lesz ő méltóságának a szeletelés. Ezt mondom én is mindig, nem igaz, Henry? Igen, Mrs. Lipton, maga ezt mondja mindig. Jaj! Ne nyújj hozzá, Henry. Igen, csak féltem, bátran mondhatom. Az a bányás csőcserék, hogy jött végig a Whitehall-on. Őrségben voltam a lovas csapatommal. A dolgok igen cudarul álltak. Azt mondtam, szét kell vernünk őket. Így hát nekiláttunk, s kivertük belőlük a lelket az ütőinket. Nyugodtan mondhatom, ezek a bányászok elég csúnyán festettek. A bányászok általában rútak. Nem hiszem, hogy lesz még egy általános sztrájk. A munkások megkapták a leckéjüket. Én egy buszt vezettem. Amikor közéjük keveredtünk, az egyik bányászt fejbevertem a pólóütőmmel. Elesett pont szemben a pónimmal, és megijesztette. Aztán egy másik tüntető belebökött a pónimba a zászlórút hegyes végével. Ó, micsoda ember az, aki ilyet tesz egy ártatlan állattal. Sztrájkoló bányász! Igen, csak egy módon lehet bánni az ilyenfajta emberekkel. Kihívni a rendőrséget, kiadni a feloszlatási parancsot, és ha nem engedelmeskednek, tüzet nyitni rájuk. Én egy buszt vezettem. Átkozottul veszélyes volt. Szerintem a kormány méltatlanul bánt a sztrájkolókkal. Nézd, nem tűröm meg a bolsevik hangot a vacsoraasztalomnál. Tiszta ostobaság, üres tejbepapi. Nem lehet megbízni ezekben az átkozott vörösökben. Vedd csak, mit tettek a cárral Oroszországban. Lelőtték az alagsorban. Komolyan, hogy lehet az ilyen népséggel szimpatizálni? Zagyvaság! Ingyen szenet kapnak, és mindenütt vöröskeresztesek osztogatják nekik az élelmiszercsomagot. Én csak a rendőrséggel szimpatizálok. Csak a gumibotjaikra számíthattak. Maga Stokes, ugye soha nem fog sztrájkolni? Nem, uram. Tudjuk, hol a helyünk. Azon voltam, hogy fogom a kelbimbós tálat és a szeme közé vágom. Jöjjön csak a forradalom, én leszek fönn, annál az asztalnál, ő meg itt lenn. Úgy beszél, mint egy bolsi, Mr. Stokes. Mindig is azt tette. Mint a Metropolitan rendőrség kapitánya, nem tűrhetem csöndben, hogy a vörös forradalomról beszéljenek. Kaphatnék még egy kicsit a pompás kelbimbóból, Mrs. Lipton? Ó, ne ebből kérjen, ez föntről való. Van egy kis friss is. Csak nem egy csöbb bort látok a kancsóban, Mr. Stokes. Dehogy nem, 2 palackom is van, szolgálja ki magát. A pincéből loptam. Mit merészel, James? A fogadásra nyitottam ki. Túl sok volt az óhajókhoz képest. Ő méltósága nem akar romlott bort inni. Azt javasolja, öntsem a mosogatóba? Biztos vagyok benne, ő méltósága ezt nem akarná. Én nem kérek egy kortyot se, zavaros. Zavaros? 99-es Chateau Lafite? Zavaros a gondolat. És lesz egy korty portói is utána. Ó, remélem, igen. Bízza rám, Mrs. Lipton. Te, Ivy, milyennek találtad az első napodat közöttünk? Elragadó volt. Azt hiszem, nagyon boldog leszek itt. Ez elragadó család, olyan barátságosak. Az a lány, az, amelyik monoklit hord, rám kacsintott 2-szer. Ivy, fogadd meg a tanácsomat. Ne légy túl barátságos vele. Miért ne? Mert a szolgálók tudják, hol a helyük. Ó, értem. Egy kicsit aggódtam a tiszteletreméltó Edward miatt, de azt hiszem semmi baj. Látta, hogy ideges vagyok, hát megpaskolta a fenekemet. Örüljél, hogy nem más tett veled. Tartsd a szád! Mit akart mondani? Nem gondolják, hogy figyelmeztetnünk kellene?
Az én véleményemet kérdi Wilson kapitány. Ne szólj szám, nem fáj fejem. Most, hogy a sztrájk már mögöttünk van, visszatérhetünk a dolgok régi rendjéhez. Őszinteség, fair play és mindenek fölött finom viktóriánus értékek és erkölcsök. Hamarosan rosszul érzem magam, mondjuk úgy 5 perc múlva, George. Jó. Felkeresem a szobájában. Láttam, ahogy rákacsintottál, Sisi. El a kezekkel. Én láttam meg először. De győzzön a jobbik, Teddy. Te egészen aljas vagy. Ne légy olyan merev, Jerry, ez tök egyszerű. Lekocsizunk Brightonba, külön szobát bérelünk a Metropolban, aztán felveszed a pizsamádat, és átjössz hozzám. Szeretnék toastot mondani. Ó, egy pillanat. Igen, töltse meg a parát, Mrs. Lipton. Magunkra és a szép új világra, a társadalmi igazságosságra, egyenlőségre és haladásra. És ha követjük feljebb valóink példáját, nem bukhatunk nagyot. Még egy kortyocska a szobájában később, Mrs. Lipton. Egy jó tanács az öregtől, Ivy. Zárja be az ajtaját. Ó, igen, bezárom. Ivy, ne felejtsd bezárni az ajtót éjszakára. Ivy, nincs zár az ajtódon. Tegyél egy széket a kilincs alá. Magyar hangok. Olosi Frigyes, Konrád Antal, Hámori Ildikó, Somogyvári Pál, Benedek Miklós, Beregi Péter, Pásztor Erzsi, Benkő Márta, Gyimesi Pálma, Zsúrs Kati, Szirtes Ági, Izsó Vilmos, Tahi József, Szó György, Prókai Anna Mária, Forgács Gábor, Földesi Margit, Faragó József, továbbá Lejzen Antal, Bakó Márta. Forgatókönyv Jimmy Perry és David Kraft. A címadó dalt szerezte Jimmy Perry és Roy Moore. Fényképezte John Vincent. A szinkron a Színe Árt megbízásából a Videovox stúdióban készült. Magyar szöveg Takács Ágnes, hangmérnök Zombori László, rendezőasszisztens Győrvári Judit, vágó Talpas Iván, gyártásvezető Miklai Mária, szinkronrendező Tomasevics Zorka. How sad, my lord. Rendezte David Kraft.